Üdvözlöm Önöket a BAI RVMP nevében, Kásler Árpád vagyok. Mai témánkat a Magyar Nemzet című újság szolgáltatja, amely 2012. szeptember 11-i számában stílszerűen a 11. oldalon leközölt egy cikket, aminek a címe "Sokan csaltak a hitelfelvételnél". Az adatvédelmi szabályok miatt nem nézhettek utána a bankok a valódi jövedelmeknek. Komolyan mondom, meg kell erőltetnem magam, hogy el nem morzsoljak egy könycseppet a szemem sarkában. 10-ből 8 esetben félrevezették a bankot a hiteligénylők a válság kitörése előtt. Állítják a lapunknak nyilatkozó banki szakemberek. Voltak, akik a valósnál magasabb jövedelmet diktáltak be, mások a megvásárolni szándékozott lakás értékét manipulálták. A közvetítők nem egyszer segítettek az adatok meghamisításában. Tehát 10-ből 8 esetben félrevezették a bankot a hiteligénylők. Ez azt jelenti számszerűleg, a banki adósok érdekvédelmi szervezetének statisztikája szerint csak ingatlan fedezetes kölcsönszerződések esetében közel 3 millió magyar állampolgár érintett, úgy mint adós, adóstárs vagy zálogkötelezett. Hát, hogyha 10-ből 8 esetben félrevezették a bankot a hiteligénylők, akkor közel 2 millió magyar állampolgára mondja ki egy banki vagy több banki szakértő névtelenül, hogy csalók. Tehát csaló magyar állampolgárok. Hát nem tudom, hogy a legközelebbi havi számlalevélhez ki lesz az írva, hogy fizessél te csaló magyar állampolgár. Hát kérem szépen, így kell csalással háborút viselni, amikor a csaló bank az áldozatát csalónak nevezi. De hát erre rengeteg példa van, úgy a múltunkban, mint a közelmúltunkban, hogy ezt csinálják valójában. Tehát azok, akik vádlottak kellene, hogy legyenek, azok vádolnak. Hát aki még nagyon előrelátó volt és komoly jövedelemmel és fizetéssel rendelkezett, már annak is nehézségei vannak a havi törlesztéseit illetően. És erre lemeri írni a Magyar Nemzet névtelen szakértőkre való hivatkozással, hogy sokan csaltak a hitelfelvételnél. Hát inkább arról kellene írni egy cikket, hogy mennyien csaltak a hitelkihelyezésnél. Hát föl lehetne sorolni az összes pénzintézetet, aki deviza alapú hitelt helyezett ki. Csak minden 5. hitelfelvevő adott meg pontos adatokat a kölcsön igénylése során. A többiek kedvezőbb képet festettek magukról a valóságnál, állítják lapunknak nyilatkozó banki szakértők. A cikkben megemlítik Lénárd Mariant, a Banki Hitel Károsultjainak Egyesületének főtitkárát, aki korábban lapuknak elmondta, a látszat ellenére egy banki ügyekben járatlan ügyfél nem tudta átverni a hitelezőket, ezért a csalások jelentős része inkább a hitelközvetítők nevéhez fűződik. Nem tudom, hogy Lénárd Marian érdekvédő főtitkár asszonynak miben merült ki eddigi érdekvédői tevékenysége, nem tudom hány bírósági pert vagy ügyészségi feljelentést tett, és azok milyen eredménnyel zárultak, de az itten olvasottakból én azt látom, hogy valójában szerecseny mosdatást végez, és a látszat ellenére a bankok malmára próbálja hajtani a vizet, ugyanis azáltal, hogy a meg nem fogható, be nem azonosítható hitelügyintézőkre rója a felelősséget, valójában a bankok érdekeit képviseli. Itt, ha valaki csalt, akkor az nem más volt, mint a pénzintézet. Ne legyünk szégyenlősek, ha ők nem azok, most már itt az ideje, hogy mi se legyünk azok, és hogyha ők több százezer vagy több millió magyar adófizető magyar állampolgára kimerik mondani azt, hogy csalók, büntetlenül, gondolom ezért nem írták le a nevüket, név nélkül nyilatkozó banki szakértők több százezer magyar állampolgár csalással vádolnak. És ezt a cikket, ezt az álhírt, ezt a hazugságot lehozta az összes tévécsatorna és rádió. Bezzeg a banki adósok érdekvédelmi szervezeteinek közös nyilatkozatát senki sem közölte le.
a banki adósok érdekvédelmi szervezete igazságtalannak, valóságtartalom nélkülinek és gyalázatosnak tartja ezt a cikket. Ez már nyílt háború, így kell csalással háborút viselni, hogy valójában a csaló az áldozatát nevezi csalónak. Ebből a háborúból a legkevesebb veszteséggel úgy tudunk kijönni, hogyha zárjuk a sorainkat. Éppen ezért mindenkit várunk a banki adósok érdekvédelmi szervezetének kötelékébe. Köszönöm megtisztelő figyelmüket!